Itt állunk a szakadó esőben. Egy kapuaj alatt. Ez megvédje minket az esőtől. Lábunkat is védjük. Az esernyővel, az esőtől értelmes vagyok. Nagy fények. Kati kíváncsi arca. Itt van megint. Lássuk az embereket, kik mennek be. De megint megsértjük személyi jogait. Megsértjük személyi jogaikat. Mere, itt áll, itt áll. Az már... Jön valaki. Illetve megy valaki. Ó, hát ebben nincsen benne Selena. Oké, Pillanatra beteszem. És visszajöttünk. Itt állunk. Várunk Selena. Mi a elszántrajongók vagyunk. Senki nincs itt, senki más. Nézzétek meg, hol üres az egész. Hát, menjek. Üres. Csomóan azt írták, csomóan azt írták, hogy eljönnek, de csak mi. Csak mi ketten jöttünk el, ketten. Igen. Várjuk Selenát. Várjuk és várjuk. Miközben várjuk. Nagyon várjuk. Azt már kivágjuk. Mi lesz tök jó? Mi? Hát YouTube-ra nem rakom így föl. Ki akarja felrakni YouTube-ra? Hát én. Te. Aha. Erre megint van. Megint jött. Jön egy kocsi. Ki az? Úristen, lehet, hogy ez ő.